májusi kétségbeesés. Mint a szöges drótot hulladnának a lágerálmú sötét felhők, szúr sziszeg az eső szinte ráz, mintha áramban volna töltves, hurkolódik pocsolyás utakra, fákra, tetőkre. Hol az ég? A törpeség mindent beborít, és az ember olyan gyámoltalan, ilyetten szökken kapuajtól kapuaig, akinek útja van. Hol az ég? Hol az ég? Sehol egy résnyi rés, egy repedés, a pacsirtás kedvű messzeség felé. Úgy sír, sajog az ég, a föld is sír belé. Sírnak a rügybe hervadt álmok. Sír az ázott szélbe riadtan ringó ágak hegyén, az esőcsepp pattintott a bimbó. A parkokban, a tereken zokog a szerelem, a kegyetlen ég fölitt a padokról édes melegét, és napok óta csak ontja, ömlik sűrűn a sziszegő szöges drót sűrűség. Ez lenne hát a májusi áldás, az áldott kenyérhozó. Ó, irtóztató, irtóztató! Fuldokolnak a pocsolyák, folytogatják a tavak, szennyes kedvében folyóvá dagadt a patak. Sír a sár. Állok az ablaknál, szemem könyvbe lábad, szárom a szerelmeseket, és sajnálom nagyon a gyümölcsfákat.